Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Üdvözöllek a Nettanár csatornán, ahol ma a világegyetem legnagyobb kérdéseinek nyomába eredünk. Mit keresünk itt? Miért éppen ilyen a világ? És tényleg van-e nagy terv? Tarts velem, gondolkodjunk együtt, és oszd meg a véleményedet a komment szekcióban. Miért van szükségünk új válaszokra a világegyetem nagy kérdéseire? Miért nem elég az, amit eddig hittünk? Van az a mondás, a jó kérdések felérnek egy fél válasszal. De mi van akkor? Ha már az elején rosszul tesszük fel a kérdést. Az emberiség történetében mindig is volt valami fékezhetetlen kíváncsiság. Ott motoszkált bennünk a késztetés, hogy megfejtsük a létezés titkait. Honnan jöttünk? Hová tartunk? Miért van valami ahelyett, hogy semmi lenne? Ezek a kérdések nem csak a filozófusokat, hanem a mindennapi embereket is foglalkoztatták. És igen, néha még egy unalmas buszmegállóban is elgondolkodunk rajtuk. Régen mindenre volt egy egyszerű magyarázat. A villámlás az istenek haragja, a napfogyatkozás valami isteni figyelmeztetés, a betegségek pedig átok vagy rossz szellemek műve. Ma már egy kicsit árnyaltabb a kép, de vajon tényleg közelebb jutottunk az igazsághoz? Vagy csak modernebb szavakkal palástoljuk a tudatlanságunkat? A tudomány mindig egyre mélyebbre ás, egyre pontosabb modelleket gyárt a valóság leírására. Minden korszaknak megvolt a maga mégső elmélete. Arisztotelész földközéppontú világképe, Kopernikusz napközéppontú forradalma, Newton mozgástörvényei, Einstein tériből görbülete. De minden végső válasz csak újabb kérdéseket szült. Az univerzum úgy tűnik, szeret titokzatos maradni. Miért nem elég tehát, amit a régi nagyok mondtak? Azért, mert minden válaszunk egy adott kor gondolkodásának, technológiájának, világképének a lenyomata. A középkori ember számára a Föld laposnak tűnt, mert abból indult ki, amit a saját szemével látott. Ma már tudjuk, hogy nem lapos, és ki tudja, 100 év múlva miben fogunk mosolyogva kételkedni abból, amit ma biztos tudásnak gondolunk. A legnagyobb gondolatforradalmak mindig abból születtek, amikor valaki mert máshogy kérdezni. Einstein például megkérdezte, mi lenne, ha a fénysebessége mindig ugyanakkora lenne, akárhová is nézünk. Ez a gondolat annyira szokatlan volt, hogy még a saját tanára is csak legyintettek. De nélküle ma nem lenne GPS, okostelefon vagy internet. Gondolj csak bele, az egész modern világunkat olyan kérdések alapozták meg, amelyek kezdetben teljesen hülyeségnek hangzottak. De nem csak a tudomány története, hanem az életünk is tele van ilyen kérdésekkel. Vajon miért lesz valakiből felfedező, míg más inkább beéri a kész válaszokkal? Miért vágyunk arra, hogy megértsük a világot, vagy legalábbis eljátsszuk, hogy értjük? A válasz egyszerre egyszerű és zavarba ejtő. Azért, mert az emberi agy úgy van húzalozva, hogy összefüggéseket, okokat és magyarázatokat keressen. Ha valami történik körülöttünk, szinte automatikusan történetet gyártunk hozzá. Még akkor is, ha valójában nincs rá logikus magyarázat. Ezért terjednek olyan jól a szóbeszédek és városi legendák, és ezért szeretjük a regényeket, filmeket is. Az univerzum is egyfajta történet, csak éppen még nem tudjuk pontosan, mi a sztori vége. És ha már történetek, a tudományos gondolkodás sem más, mint a világ újraértelmezése. Azt hisszük, már mindent tudunk, aztán jön egy váratlan csavar, és borul a sztori. Pont ettől izgalmas. A nagy terv keresése közben nem csak a kozmosz titkait, hanem önmagunkat is jobban megismerjük. Minden új elmélet, minden nagy kérdés újabb ablakot nyit arra, hogy rácsodálkozzunk a világ sokszínűségére. Sokan mondják, hogy a tudomány hideg, száraz és lélektelen. De ez nem igaz. A tudományban ott pulzál az emberi kíváncsiság, a játékosság, a vágy, hogy ne csak elfogadjuk a világot olyannak, amilyen,
hanem hogy újra és újra megpróbáljuk felfedezni, hogyan működik. Talán épp ez a legszebb benne. Sosem adja meg a végső választ, csak egyre mélyebb kérdéseket. Tehát, amikor ma arról beszélünk, hogy új válaszokra van szükségünk, valójában arra gondolunk, a kíváncsiság nem luxus, hanem az emberi létezés egyik legfőbb mozgatórugója. És ki tudja, talán pont egy ilyen beszélgetés indít el valakit a tudomány útján, aki majd 100 év múlva megválaszolja azt a kérdést, amin most együtt gondolkodunk. Szóval ülj le kényelmesen, engedd el a régi válaszokat, és merjünk együtt új kérdéseket feltenni. Mert a világegyetem nem csak a tudósoké, hanem mindenki, aki valaha is rácsodálkozott a csillagos égre, és megkérdezte, vajon miért van ez az egész? Miért vannak törvények a világban, és tényleg mindent szabályoznak? Gondoltál már arra, hogy vajon miért nem lehet például hétfő reggel a gravitációt kikapcsolni, csak egy kicsit, mondjuk egy kávé erejéig? Miért esik mindig lefelé a toll? Miért nem repül hirtelen fel a plafonig? Miért van az, hogy a világban bármennyire is kaotikusnak tűnik néha minden, mégis valami szabályosság, valami kiszámíthatóság mindig ott lappang a háttérben? Ez az, amit a fizikusok némi tudományos pátosszal természeti törvényeknek neveznek. A törvényszóról mindenkinek más jut eszébe. Van, akinek a rendőr, másnak a piros lámpa vagy a ne szemetelj tábla. De a természet törvényei nem holmi parlamenti döntéseken vagy erkölcsi parancsokon alapulnak. Ezek a szabályok úgy tűnik mindenhol, mindenkor érvényesek. A tejútrendszer legtávolabbi sarkától a reggeli műzlis tálunkig. Ez önmagában elég menő, nem? A legmeghökkentőbb az egészben, hogy ezek a törvények soha nem pihennek. A gravitáció például nem mondja azt délután 3-kor, hogy mostantól 1 órára szünetel a szolgáltatás, jó pihenést. A természet törvényei mindig, minden körülmények között működnek, mint egy soha ki nem kapcsolható univerzális számítógépes program. De ki írta ezeket a törvényeket? Sokan évszázadokon át hitték, hogy valami vagy valaki, nevezd akárhogyan, tudatosan szabályozza a világot. Mások azt mondják, hogy ezek a törvények magukból, az anyagból és a téridőből nőnek ki, mint a gomba az erdő talajából. Ma a fizika ott tart, hogy a világegyetem törvényei nem kívülről jönnek, hanem a természet legmélyebb szintjein rejtőznek. Vagyis a világ nem azért működik így, mert valaki úgy döntött, hanem mert csak így lehet. Ez persze néha zavarba ejtő. Ha mindenben törvény van, hol marad a szabadság, a meglepetés, a véletlen? Sokan azt gondolják, hogy ha mindent szabályok irányítanak, akkor nincs is igazán szabad akarat, vagy épp nincs helye a véletlennek. De ez egy félreértés. A törvények nem azt jelentik, hogy minden előre el van döntve, mintha egy isteni sakkjátszma előre megírt forgatókönyvét követnénk, hanem azt, hogy a lehetőségek kereteit kijelölik, mint amikor egy társasjáték szabályai adnak teret a kreativitásnak. Lehet, hogy nem léphetsz átlósan, de attól még millióféleképp játszhatsz. A tudomány egyik nagy forradalma éppen az volt, amikor rájöttünk. A világ nem kaotikus, hanem szabályos, és ezeket a szabályokat fel is lehet fedezni. Newton, vagyis Newton, ha magyarosan akarjuk, például azért vált a fizikatörténet sztárjává, mert felismerte. Ugyanaz a törvény, ami leejti az almát az öletbe, mozgatja a holdat is az égen. Nem kellett hozzá se varázslat, se isteni beavatkozás, csak egy almamagnyi kíváncsiság. Azóta rengeteg törvényt felfedeztünk, mozgástörvényeket, elektromágneses törvényeket, hőtan szabályait. Ezek mind azt mutatják, hogy a világegyetem valami elképesztő, rejtett harmóniával működik. Egy hatalmas, végtelenül precíz kottát képzelj el, amit minden részecske és energiahangja követ a legapróbb szinten. De van egy csavar a sztoriban. A modern fizika szerint ezek a törvények sem örökérvényűek. Lehet, hogy amit ma törvénynek gondolunk, az csak egy nagyobb rendszer része.
vagy épp valami még mélyebb, eddig ismeretlen szabályból vezethető le. Ilyen például az úgynevezett M-teória, vagyis magyarul M-teória, ahol már a valóság összes lehetséges verziója ott lappang a háttérben, akár egy Netflix sorozat összes alternatív befejezése. Ettől persze még ugyanúgy le fog esni a tollad, ha elejted, és a reggeli kávé sem fog felrepülni a plafonra. De talán épp ez a lényeg. A természet törvényei egyszerre stabilak és titokzatosak, egyszerre megnyugtatók és kihívást jelentők. Pont ezért érdemes újra és újra nekifutni a megértésüknek. Mert minden új felfedezés egyben azt is mutatja, a világegyetem nem egy zárt börtön, hanem egy végtelen játszótér, ahol a szabályokat sosem csak betartani lehet, hanem felfedezni is. És ez, ha engem kérdezel, a legjobb dolog az egészben. Mit nevezünk valóságnak, és létezik-e egyáltalán? Ha most épp egy kényelmes fotelban ülsz, vagy a buszon zötyögsz, esetleg a telefonodat nyomkodod, biztosan úgy érzed, amit látsz, hallasz, tapintasz, az a valóság. De mi van akkor, ha azt mondom, hogy ez csak egy lehetséges verzió? Sőt, lehet, hogy amit valóságnak hiszünk, az csak egy jól sikerült trükk. A történelem során az emberek minden korban megpróbálták megfejteni, mit jelent az, hogy létezik valami. A filozófusok évszázadokon át vitatkoztak rajta. Vajon a világ tényleg olyan, amilyennek látjuk, vagy csak az elménk játszik velünk? Ha egy fa kidől az erdőben, és senki sem hallja, tényleg lesz hangja? Ha én most azt mondom, egy hatalmas, rózsaszín elefánt repül át a Dunán, az hol létezik? Csak a fejemben, vagy valahol tényleg? A tudomány sokáig azt hitte, hogy minden objektíven megfigyelhető. Ha van egy labda, az akkor is létezik, ha becsukod a szemed. Legalábbis ezt mondta Newton, vagyis Newton. Azonban a 20. században jött a kvantummechanika, ami mindent felforgatott. Azt állítja, hogy a dolgok nem mindig olyanok, amilyennek látjuk őket. Sőt, néha csak akkor döntik el, hogy mik is, amikor megfigyeljük őket. Ez elég ijesztően hangzik, igaz? Olyan, mintha a világegyetem egy hatalmas meglepetésdoboz lenne, amit mindenki máshogy csomagol ki. Stephen Hawking és Leonard Mlodinow azt mondják, talán nincs is egyetlen igazi valóság, csak modellek, amelyek segítenek nekünk eligazodni. Ezt nevezik modell alapú realizmusnak. Ez azt jelenti, hogy a világot különböző szemüvegekkel keresztül nézhetjük, és mindegyik szemüveg más-más részletet emel ki. Gondolj bele, a matematika nyelvén a fény egyszerre hullám is, meg részecske is. Attól függ, hogyan nézzük. Ha elromlik a tévéd, a villanyszerelő és a fizikus is meg tudja magyarázni, miért, csak más-más modellt használ. A modell alapú realizmus szerint az a valóság, ami a legjobban működik, vagyis amelyik előre tudja jelezni, mi fog történni. Ez elég pragmatikus hozzáállás. Kicsit olyan, mint amikor főzés közben nem filozofálsz a répa létezésén, hanem örülsz, ha nem égetted oda a levest. Ugyanígy a tudományban sem feltétlenül az a fontos, hogy mi az igazság, hanem hogy mi működik. Sokan úgy érzik, ez csalódás. Hát nincs semmi, ami igazán valós. Dehogy nincs. Csak éppen mindenki kicsit máshogy éli meg. Egy vak számára a világ tapintás és hang. Egy kisgyerek számára játék és mese, egy fizikus számára egyenletek kavalkádja. Melyik a valódi? Mindegyik, a maga módján. Egy jó példa a pénz. Papírdarab, mégis mindenki úgy viselkedik, mintha értéke lenne. Mert ez egy közös modell, amiben megegyeztünk. Vagy gondolj az időre. Látod? Tapintod? Nem. Mégis mindenki szerint múlik, repül, elillan, pedig csak egy fogalom, egy modell. A valóság tehát nem valami távoli, elvont dolog, hanem mindennapos tapasztalataink összessége. Egyszerre közös és személyes. A tudomány abban segít, hogy a modellek egyre pontosabbak, egyre jobban használhatók legyenek. És ha közben kiderül, hogy a világ bonyolultabb, mint hittük, akkor örüljünk neki, mert minél több szemüveget próbálunk fel, annál színesebb lesz a valóság.
Úgyhogy, ha legközelebb valaki megkérdezi, de hát mi az igazság? Nyugodtan mondhatod, attól függ, milyen szemüvegben nézed. Ez nem kibúvó, hanem a modern tudomány egyik legfontosabb tanítása. És szerintem, ha ezt megértjük, már is közelebb kerültünk ahhoz, hogy tényleg lássuk a valóságot, vagy legalábbis annak egy izgalmasabb, gazdagabb verzióját. Ugyan változott a világról alkotott képünk az idők során? Ha azt gondolod, hogy a tudomány mindig is ilyen volt, mint most elegáns egyenletek, fehérköpenyes tudósok és laboratóriumok, hát akkor jöhet a meglepetés. Az emberiség története valójában egy soha véget nem érő gondolkodósdi, ahol minden korszak újraírja a világról szóló használati utasítást. És bizony voltak egészen bizarr fejezetek is, néha szó szerint égigérő mesefákkal. Kezdjük a legelején, az őskorban a világkép egyszerű volt. Az emberek azt látták, amit az orruk előtt találtak. Villámlás, eső, nap, hold, és mindenre kerestek egy mesét. Nem voltak könyvet, csak tábortűz melletti történetek. Az ókori görögök is úgy gondolták, mindenhez tartozik egy isten vagy egy hősi történet. Zeus a villámlásért, Poszeidón a tengerért felelt. De aztán jöttek a filozófusok, mint például Thalész, aki először merte kimondani, hogy talán a világ nem isteni szeszélyből, hanem valami szabály szerint működik. Ő például úgy gondolta, minden vízből van. Azóta tudjuk, hogy ez nem teljesen igaz, de legalább próbálkozott. Később az ókori Rómában, vagy a középkori Európában a világképet már nem csak a mítoszok, hanem a vallás is uralta. A Föld volt a világegyetem közepe, és minden körülötte forgott. Persze, aki mást gondolt, azt nem mindig jutalmazták piros ponttal, inkább mágiával. Hosszú évszázadokig alig változott a világról alkotott kép, mert az emberek féltek attól, ami eltér a megszokottól. Ez persze érthető. Ha minden nap felkel a nap, ki gondolná, hogy egyszer csak nem fog? Aztán eljött a forradalom. Kopernikusz, Kepler, Galilei és Newton olyan ötletekkel álltak elő, amiktől még a mai TikTok generáció is elcsodálkozna. Kopernikusz azt mondta, hogy nem a Föld a középpont, hanem a nap körül keringünk. Ez forradalmi volt. Galilei távcsövével felfedezte, hogy a Jupiternek is vannak holdjai, vagyis nem mi vagyunk az univerzum királyai. Newton pedig rájött, hogy ugyanazok a szabályok működnek az almáskertben, mint a csillagok között. A tudományos forradalom óta egyre gyorsabban változik a világképünk. Einstein, vagyis magyarosan Einstein fejreállította a tér és idő fogalmát. Szerinte a téridő egy hajlítható gumilap, és a gravitáció nem láthatatlan kéz, hanem a téridő görbülete. Ezt azért nem könnyű elképzelni, olyan, mintha a világegyetem egy hatalmas trambulin, amin a bolygó bömbjei ugrálnak. És akkor jött a kvantummechanika, ami végképp felforgatta a szabályokat. Hirtelen minden bizonytalanná vált. A részecskék néha hullámként viselkednek, néha meg ott vannak, ahol nincsenek. A régi magabiztos világkép szertefoszlott. Helyette jött egy furcsa, szürreális valóság. A lényeg, a tudomány története nem egyenes vonal, hanem inkább hullámvasút, tele kanyarokkal, zuhanásokkal és váratlan fordulatokkal. Ami ma biztos tudás, az holnapra már lehet, hogy csak egy jópofa emlék lesz. Az emberiség folyamatosan újra gondolja a világot. Néha nagy bátorsággal, néha döcögősen, de mindig kíváncsian. Ezért mondom mindig a diákjaimnak, és most neked is, ne félj újra gondolni a megszokott dolgokat. A tudomány lényege a kételkedés és a kérdezés. És talán ez az egyetlen igazi állandó a világegyetemben, a folyamatos változás. Mert ahogy a régi görögök mondták, csak a változás örök. A világképünk pedig pont ettől olyan színes, izgalmas és emberi. Mi az a kvantummechanika, és tényleg minden lehetséges, ha azt hiszed, hogy a fizika a száraz számokról, meg az unalmas képletekről szól, akkor készülj fel, most belépünk a valóság legfurcsább szobájába, ahol a józan ész gyakran hoppon marad.
A kvantummechanika, vagyis magyarosan kvantummechanika az a tudományterület, amely azt vizsgálja, mi történik a leghajszálvékonyabb, legapróbb mérettartományokban, ahol az atomok, sőt azok alkotórészei buliznak. A klasszikus fizika világában minden szépen kiszámítható. Ha eldobod a labdát, pontosan tudod, hol landol. Ha kinyitod az ajtót, kinyílik. Nem fog hirtelen eltűnni. De a kvantumvilágban teljesen más a helyzet. Ott már nem érvényesek a megszokott szabályok. Képzeld el, hogy feldobsz egy pénzérmét, és egyszerre fel is, meg írás is, amíg le nem nézel. Hihetetlen, igaz? Eddig pontosan ezt állítja a kvantummechanika. Az egyik legismertebb gondolatkísérlet Schrödinger macskája. Van egy doboz, benne egy macska, egy radioaktív atom és egy mechanizmus, amely, ha az atom elbomlik, megöli a macskát. A kvantumfizika szerint, amíg ki nem nyitod a dobozt, a macska egyszerre él is, meg nem is. Nem azért, mert a macska bűvész, hanem mert a részecskék világa alapból ilyen bizonytalan. A dolgok lehetőségekben léteznek, nem pedig konkrét állapotokban. És hogy miért fontos ez? Mert a világegyetem alapjai ilyen elvek szerint működnek. Az atommagok, az elektronok és minden, ami igazán kicsi, nem engedelmeskedik a hétköznapi logikának. Ők inkább a valószínűséget játékszabályait követik. Egyszerre több helyen lehetnek, átmehetnek falakon, eltűnhetnek, majd újra megjelenhetnek. Ez persze nem azt jelenti, hogy bármikor sétálhatsz a falon. Ezek a furcsaságok csak a legkisebb mérettartományban működnek. A kvantummechanika egyik legmeglepőbb eredménye, nem tudhatjuk egyszerre egy részecske pontos helyét és sebességét. Ez a Heisenberg-féle határozatlansági elv, magyarosan Heisenberg elv, és olyan, mintha egyszerre akarnád tudni, hol van a barátod és mennyivel rohan a busz után. De a kvantumvilágban egyszerűen lehetetlen mindkettőt pontosan megmondani. A kvantummechanika tehát azt mondja, a valóság nem fekete-fehér, hanem valószínűségek és lehetőségek kavalkádja. De vajon tényleg minden lehetséges? Itt jön a csavar, bár sok minden megtörténhet. A legtöbb dolognak nagyon pici az esélye. Például az, hogy egy bögrényi víz összes molekulája egyszerre egy sarokba gyűlik. Elvileg nem lehetetlen, de a világegyetem egész történetében egyszer sem fog megtörténni. Ami igazán döbbenetes, mindez nem csak elméleti móka. A modern technológia, mint például a lézerek, a számítógépes adatkulcsra emlékeztető memóriakártyák, vagy épp az MRI, magyarosan MRI vizsgálat, mind-mind a kvantummechanika törvényeire épülnek. Vagyis, ha legközelebb letöltöd a kedvenc zenédet a telefonodra, jusson eszedbe. A háttérben kvantumvarázslat zajlik, végül egy kis humor. A kvantumfizikusok kedvenc vicce így szól, két atom találkozik. Az egyik azt mondja, elvesztettem egy elektronomat, a másik, biztos vagy benne, nem vagyok benne biztos, de mostantól határozatlanul érzem magam. A kvantummechanika tehát nem azt mondja, hogy bármi megtörténhet, hanem, hogy a világ sokkal játékosabb és bizonytalanabb, mint azt valaha is gondoltuk. Ez nem ijesztő, inkább felszabadító, hiszen minden, amit ismerünk, valaha egy lehetőség volt, és ki tudja, mit tartogat még nekünk ez a furcsa, csodálatos kvantumuniverzum. Miért ilyenek a fizika törvényei, és lehetnének-e mások? Néha felmerül az emberben a kérdés. Tényleg így kellett lennie mindennek? A gravitáció miért pont olyan erős, amilyen? Miért éppen annyi töltése van az elektronnak? Miért nem másként forog a Föld, vagy épp miért pont ilyen színes a szivárvány? Ezek a kérdések egyszerre hangzanak naívnak és zseniálisnak, hiszen ha belegondolunk, a világegyetem éppen úgy van belőve, hogy meg tudjunk benne jelenni, élni, gondolkodni, vagyis podcastot hallgatni, de vajon lehetne másképp? A fizika törvényei olyanok, mint egy tökéletesen összeállított recept. Az összetevők mennyisége, a fizikai állandók, az erők aránya, a részecskék tulajdonságai mind-mind pontosan passzolnak egymáshoz.
Ha egy hajszányit változtatnánk a gravitáción, vagy más értéket adnánk az elektromos töltésnek, az univerzum teljesen másképp festene. Lehet, hogy nem lennének galaxisok, csillagok, bolygók, vagy legalábbis nem ilyenek. Ez persze felveti a híres hírhedt kérdést, miért pont ilyenek ezek a szabályok. A tudomány válasza egy ideig egyszerű volt, csak. Vagyis ezek az alapok, ezeket tapasztaljuk. De minél többet tudtunk meg az univerzumról, annál furcsábbnak tűnt, hogy a szabályok nem tűnnek véletlennek. Sok tudós ezért gondolkodott el azon, vajon nincs-e valami mélyebb ok, ami miatt minden így passzol össze. Erre több válasz született. Az egyik szerint egyszerűen csak szerencsénk van. A világegyetemek többsége teljesen más törvények szerint működhet, de mi egy olyanban élünk, ahol pont minden stimmel, hiszen ha nem így lenne, nem is lennénk itt, hogy ezt észrevegyük. Ezt nevezik antroposz elvnek, vagyis emberközpontú elvnek. A másik lehetséges válasz: a fizikai törvények között van valami mély, még felfedezetlen kapcsolat, ami mindent meghatároz. Ilyen az úgynevezett szuperelmélet vagy M-teória, ami szerint a világ nem csak egyetlenféleképp működhet, hanem lehetőségek óriási választékát kínálja, de csak egyes receptek adnak stabil, érdekes univerzumokat. A kérdés filozófiai oldala is izgalmas. Sokan azt gondolják, a fizika törvényei olyanok, mint a matek, örök igazságok, amiket csak felfedezünk. Mások szerint a törvények a világegyetem sajátosságai, mint egyedi műalkotás színei. Az igazság valahol a kettő között lehet. Vannak örök struktúrák, de a részletekben a véletlen, a káosz és az evolúció is beleszól. Egy biztos, ha a törvények másmilyenek lennének, nem biztos, hogy volna csillagos ég, nem lenne élet, sőt, lehet, hogy semmilyen érdekes történet sem létezne. Ez egy kicsit olyan, mint amikor egy számítógépes játékban átállítod a fizika beállításait, néha vicces, néha teljesen szürreális világot kapsz. Tehát a válasz: igen, lehetnének más törvények, de akkor minden teljesen másképp alakulna. És hogy miért pont ilyenek lettek? Erre talán majd a jövő fizikusai adják meg a választ. Addig is élvezzük, hogy egy ilyen csodálatos, finoman hangolt univerzumban élhetünk, ahol minden szabály újabb kérdéseket szül, és minden kérdés egy újabb felfedezés lehetősége. Honnan jött a világegyetem? És lehet-e semmi, az igazi kezdet? Valljuk be! Minden ember életében legalább egyszer elhangzik a kérdés: honnan jött minden? Mi volt az első pillanatban? Volt-e egyáltalán első pillanat? És vajon, ha mindent visszatekerünk az időben, nem marad végül semmi, de akkor az a semmi, vajon tényleg semmi? A világ mindenség eredete a tudomány egyik legkeményebb diója. Az ókori emberek mesékben és mítoszokban keresték a választ. A világot valaki vagy valami teremtette. Néha Istenek csatája vagy egy kozmikus tojásrepedése indította el a mindenséget. Ma már nem kell beírnünk ilyen magyarázatokkal. A tudomány egészen a nagy bummig, magyarosan nagy robbanás vissza tudja vezetni a világegyetem történetét. De mi is az a nagy robbanás? Képzelj el egy hihetetlenül apró, forró, sűrű valamit, amely hirtelen tágulni kezd, és egyre nagyobb lesz. Így jönnek létre a csillagok, galaxisok, bolygók, végül te is, aki ezt hallgatod. Ez persze egyszerűsített kép, de a lényeg, az univerzum nem mindig létezett, hanem egy pillanatban elindult a tágulás útján. Igen ám, de akkor előtte mi volt? Ezt a kérdést még Hawking is imádta feltenni, és nem véletlenül. A fizika törvényei, ahogy közeledünk a kezdethez, egyre kevésbé érvényesek. Olyan ez, mintha visszatekernéd egy filmet, és egy ponton túl már nem látnál semmit, csak villódzó képeket. A nagy robbanás előtti pillanatokban az idő és a tér már nem olyanok, mint amiket ismerünk. A kvantumfizika, vagyis a valószínűségek világa azt mondja, a semmi sem üres, hanem tele van lehetőségekkel, úgynevezett kvantumfluktuációkkal. Magyarul a teljes üresség sem igazán üres. Még a legnagyobb vákuumban is buborékolnak az energia apró hullámai,
és bármikor kialakulhat egy kis világegyetem csíra. Olyan ez, mint amikor egy teljesen sima tóban néha váratlanul felbukkan egy hal, majd elmerül. Csak itt ezekből a halakból akár egész univerzumok születhetnek. A tudomány mai állása szerint tehát elképzelhető, hogy a mi univerzumunk egyszerűen beugrott a semmiből, de csak azért, mert ez a semmi valójában a kvantum lehetőségek zsibongó, forrongó valamije. És hogy kell-e hozzá valami külső tervező vagy teremtő, erre nincs egyértelmű válasz. De a fizika nem igényli a külső beavatkozót. A törvények elég önjáróak, hogy elindítsanak mindent. A semmi tehát a tudományban is inkább egy különleges állapot. Nem az abszolút üresség. Kicsit olyan, mint egy színpad, ahol minden elcsendesedik, de a függöny mögött már ott toporognak a szereplők, várva, hogy kezdődjön az előadás. Szóval, amikor azt kérdezed, mi volt a világegyetem előtt, tudd, ma már a tudomány is azt válaszolja, hogy a kérdés talán nem is teljesen értelmes. Lehet, hogy az idő és a tér csak a nagy robbanással kezdődött, előtte pedig nem volt előtte, csak egyfajta lehetőséghalmaz, amiből megszülethetett a mindenség. Ez legalább annyira költői, mint bármelyik régi mítosz, csak most már a matematika is mögé állt. A világegyetem eredete tehát nem csak tudományos, hanem filozófiai kérdés is, és talán épp ettől izgalmas. Soha nem kapunk végső lezárt választ, de minden új felfedezéssel közelebb kerülünk ahhoz, hogy értsük, hogyan lesz a semmiből valami. És hogy ebből a valamiből hogyan lett te is, aki most épp ezen gondolkodik. Mi az a multiverzum? Tényleg lehet több világ? Emlékszel még, amikor gyerekként arról álmodoztál, hogy van egy titkos világ a szekrény mögött, vagy egy tükör másik oldalán? Most kapaszkodj meg! A modern fizika szerint ez a gondolat talán nem is olyan őrült, mint elsőre hangzik. Az utóbbi évtizedek egyik legizgalmasabb és legmegosztóbb elmélete szerint a mi univerzumunk csak egy a sok közül. Igen, jól hallottad, lehetséges, hogy a világegyetem nem egyedül van, hanem egy hatalmas multiverzum. Vagyis többes világ része. De mi is az a multiverzum, magyarosan multiverzum? Az ötlet egyszerű. Lehetnek más világok, amelyek más törvények szerint működnek, más állandókkal, sőt, talán teljesen eltérő fizikai szabályokkal. Némelyikben nem is alakulhatott ki élet, máshol pedig egészen másfajta lények lehetnek. Ezeket a világokat legtöbbször nem látjuk, nem érzékeljük, mint egy szomszédos lakást a társasházban, amelynek zárt ajtaja mögött bármi lehet. Hogyan jutottunk el idáig? A kvantumfizika, az univerzum tágulásának kutatása és a modern kozmológia egyre több olyan eredményt hozott, amelyeket nehéz lenne megmagyarázni, ha csak egyetlen univerzum létezne. Az úgynevezett M-teória, vagyis M-teória szerint a világegyetemek egész habbá állhatnak össze, ahol mindegyik buborék egy-egy külön világ. Ezek a buborékok akár más fizikai törvényeket is követhetnek, és talán soha nem találkoznak egymással. A multiverzum gondolata nem csak tudományos sci-fi, vagyis magyarosan science fiction, hanem logikus következménye annak, hogy a fizikai törvények mennyire rugalmasak lehetnek. Ha létezik végtelen sok lehetőség, miért csak egyetlen világot engedne kipróbálni a valóság? Olyan ez, mint amikor egy társasjátékban újra és újra kevered a paklit. Minden leosztásnál egy másik történet alakul ki. Persze, sok fizikus szkeptikus a multiverzummal kapcsolatban. Hiszen ha soha nem találkozhatunk ezekkel a másik világegyetemekkel, hogyan bizonyíthatjuk a létezésüket? Mások szerint viszont ez a szemlélet épp abban segít, hogy megértsük, a mi univerzumunk miért pont ilyen. Lehet, hogy azért, mert rengeteg másik is van. Mi csak épp egy olyanban vagyunk, ahol az élet lehetősége adott. Érdemes belegondolni, a multiverzum gondolata legalább annyira filozófiai, mint tudományos. Hiszen ha minden megtörténhet, akkor a te életed minden döntése után keletkezik egy új világ, ahol másképp alakul minden.
Ez már a képzelet határát súrolja, de a matematika és a fizika szerint egyáltalán nem lehetetlen. Ha igaz a multiverzum, akkor a valóság sokkal tágasabb, mint azt valaha is hittük. Egy végtelen lehetőségekből álló kozmikus menü, ahol minden, ami megtörténhet, valahol meg is történik. Talán ez kicsit ijesztő, de ugyanakkor elképesztően felszabadító is. A világ nem csak egyetlen sztori, hanem végtelen történetek végtelen változata. Szóval amikor legközelebb elgondolkodsz azon, hogy mi lett volna, ha, ne feledd. A multiverzum szerint valahol, valamikor tényleg megtörténhetett, és talán egy másik te most épp teljesen más életet él. Tudomány, mese, vagy mindkettő egyszerre? Ezt döntsd el te, az biztos, a valóság sokkal gazdagabb, mint azt valaha ismertük volna gondolni. Van-e helye Istennek a tudományban, vagy tényleg magyarázat mindenre? Ha az ember sokáig elidőz a csillagos ég alatt, könnyen megkísérti a gondolat, van-e valami nagy rendező, valami felsőbb hatalom, amely mindezt kitalálta? Vagy a világegyetem valóban annyira önjáró, hogy nincs szüksége semmilyen külső kézre? Egyszerűen csak a fizika törvényei hozzák létre azt a csodát, amit tapasztalunk. Ez a kérdés örök, izzik benne a filozófia, a hit, a kételj, a tudomány szkeptikus kíváncsisága is. A történelem során sokáig teljesen természetes volt, hogy a tudomány és a hit összefonódik. Az ókori népek isteneikkel magyarázták a villámlást, az árhizet, a nap keringését. Sőt, még a nagy tudósok, mint például Galilei vagy Newton, magyarosan Newton sem zárkóztak el a gondolattól, hogy a világegyetem egy isteni terv része. Csak hogy a tudomány lényege mindig is az volt, nézzünk utána, hogyan működik a világ, függetlenül attól, hogy hiszünk-e valamiben odafent. Stephen Hawking és Leonard Mlodinow, a nagy terv szerzői, szerint a fizika mai állása szerint nincs szükség külső teremtőre ahhoz, hogy a világegyetem létrejöjjön. A természeti törvények magukban hordozzák a világ születésének lehetőségét. Ahogy Hawking írja, a világegyetem létrejöhet a semmiből is, mert a törvények ezt lehetővé teszik. Ez első hallásra talán kicsit kiábrándító, de igazából inkább felszabadító. A világ nem egy kívülről irányított bábjáték, hanem egy önálló, öntörvényű rendszer. Persze ez nem azt jelenti, hogy minden kérdésre tudjuk a választ. Sőt, a tudomány nem tagadja a spiritualitást vagy a nagy kérdéseket, csak máshonnan közelíti meg őket. Azt mondja, próbáljuk megérteni, amit tudunk, aztán amit nem tudunk, arra is kérdezzünk rá bátran. A tudomány egyik legnagyobb bátorsága az, hogy nem fél kimondani, nem tudom, de keresem a választ. Vannak, akik szerint a tudomány kiűzte Istent az univerzumból, valójában inkább csak leszűkítette a szerepét. Ma már nem hisszük, hogy a mennydörgést vagy a napfogyatkozást egy isteni újpöccintés okozza. De azt sem tudjuk biztosan, hogy minden kérdés végül megoldható lesz-e tudományosan. Lehet, hogy a létezés, a tudat, a miért van valami, és miért nem inkább semmi típusú kérdések soha nem fognak teljesen tudományos választ kapni. Az igazi tudományos alázat pont ebben rejlik. A világ nem lesz kisebb attól, hogy nem tudunk mindent. Sőt, talán még izgalmasabb, hogy maradnak titkok. A tudomány nem a hit ellentéte, hanem egy másik módja annak, hogy rácsodálkozzunk a világra. Lehet valaki egyszerre tudós és hívő, ahogy lehet kételkedő, vagy éppen egyik sem. A lényeg a kíváncsiság, az a belső tűz, ami újabb és újabb kérdésekre sarkal. Hogy van-e helye Istennek a tudományban? Ez mindenki saját, személyes válasza. A tudomány eljutott addig, hogy a világegyetem létezése önmagában is magyarázható. De hogy ennek van-e mélyebb, spirituális jelentése, azt mindenkinek magának kell eldöntenie. Ami biztos, a világ még mindig tele van csodákkal, a tudomány pedig minden új válasszal csak még több kérdést vet fel. És talán épp ez a legszebb benne. A keresés, a rácsodálkozás.
A soha el nem múló kíváncsiság. Nagyon szépen köszönöm, hogy végighallgattad ezt a podcastot, és együtt gondolkodtunk a világegyetem legnagyobb kérdésein. Őszintén remélem, sikerült néhány új nézőpontot, vagy legalább egy jó kis aha élményt adnom, vagy akár egy újabb kérdést, amit tovább vihetsz magaddal. Kíváncsi vagyok a véleményedre, a saját gondolataidra, akár arra is, miben értesz egyet, vagy hol látsz máshogyan. Írd meg bátran a kommentek között. Mindig szívesen folytatom a beszélgetést veletek, hiszen a tudomány lényege, hogy együtt, egymást inspirálva fedezzük fel a világot. Ha szeretnéd támogatni a csatornát, csatlakozhatsz tagként is. Ezzel nem csak segítesz, de extra tartalmakhoz, közös ötletelésekhez is hozzáférhetsz. Ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a harangikont, hogy semmiről sem maradj le. Ne feledd, rengeteg más izgalmas videó vár még rád itt a Nettanár csatornán. Böngész, keresgélj, találj új kedvenceket, és fedezzük fel együtt a világ csodáit. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar. Stay curious and discover the wonders of the world.